Mi az? Rita, az nem lehet, hogy nincs itt a véletlen. Hagyjáttam! Az nem volt valami szellemes. Na mi van? Igazi kísértet. Haláli az herkód. Hát nézzem. Jaj, ronda a pizsamát. Én ezt a helyemben nem vettem volna a lelkemre. Hajna furcsa. Én bódba indultam, aztán itt kötöttem ki. Lehet, hogy ez egy másik üzlet? Sír volt. Nem vagy az üzlet vezető. Vállalkozó szellem. Ide figyeljél. Szerintem üssük el az időt, jó? Van nálam kártya. Mi van? Miért nem válaszolsz? Megsértődtél? Kísértett meg. Különben is fütyülöz rá. Na, mi az? Ja, korán reggel kriptán rikkant a ridó. Ide figyeljél. Én összekevertem a kártyát, vele válogassam. Na, mi van? Miért nem válogatsz? Ja, most jut eszembe, hogy a halál nem válogat. Lehet, hogy ezek szellemileg visszamaradnak kísérte. Kripta csökevő. Mindegy. Akkor inkább ígyunk. Hova tettem az üveget? Ja, itt van. Gug-gug, Jana, énekelj, azt mondja. Már mi málunk babám, már mi málunk babám. Mi van? Miért nem énekelsz? Ebből se lesz már énekes halak. Ugye, Borocska? Mi van már? Te se válaszolsz? De kiért ez a Boris? Mindegy. Nem érdekel. Vérmóka! Hány nyalgalém a vére! Igyekszek a legtöbbet kihozni magamban. Na, folytassuk ebben a szellemben. Tudom már, hogy miért nem szólsz a szót sem. Biztos szerelmi bánatod van. Én is voltam már szerelmes. Bizony. Emlékszem egyszer, úgy beleestem egy nőbe, hogy utána azt mondta, hogy kívül távosan. Egyszer meg annyira belebolondultam egy szoknyába, hogy utána egy évig abba jártam. Pedig én fiatal koromban még a vegyet is arra téren. Még magamtól se voltam biztonságban. Ide figyeljél! Egy idő után már csak idegesít, hogy nem szólsz egy szót se. Lerúgjam az agyadat, hülye bunkó! Mekkora tapró lehetett az életemben. Múltkor is olyan ideges voltam, hogy véletlenül a WC mellé ültem, aztán fölment bennem a hunka. Amikor a hadifosságba estem, meg amikor hadiortant láttam,